Kérdést szeretnék feltenni, hogy az utóbbi pár adást valaki rögzítette, ez nem baj, ez tök jó dolog. Én is szoktam rögzíteni, de most teljesen le van merül a telefonom. Tehát ha valaki, aki itt van, az a titkos valaki, aki rögzítette ezeket az adásokat, az legyen szíves, rögzítse most is, jó? Csak ezt szeretnék kérni. Nem kell felfedni a kilétét, nyugodtan maradjon a homályban, de rögzítse egy titokban megint, jó? Köszönjük szépen! Nos, jó estét kívánunk! A mai este folyamán olyan reklámokat fogunk ismertetni, amelyeket nem csap szét a stílus. Már amúgy is a reklám, mint műfaj, az nem kifejezetten egy stílusos világ. Tehát nem hogy fogalmazok, nem a stílusáért szeretjük. Már az alaphelyzet, hogy nem szeretjük. És a stílusával sosem próbálta meg megszerettetni magát velük. Tehát nagyon-nagyon ritka az olyan reklám, amelyik stílusos lenne. Mert eleve a marketingesek úgy gondolnak a tömegekre, hogy azok sutyerák, prolik. Utolsó aljadék, lumpen, proli népség. És most ezeknek stílust? Hát ezeket a stílussal nem lehet megszólítani, nem lehet vonzóvá tenni nekik semmit, ami stílusos, hanem ugyanúgy kutyába kell őket venni, ahogyan ő szerintük azt teszik a családtagjaik, barátaik, gyerekeik, szüleik és kutyáik egyaránt. Tehát a hozzáállás az mindig az, hogy a megfelelő marketing érv az, hogy most még olcsóbb. És a minden fillér számít. Tehát ezek a fontos érvek, tehát így úgy kell őket megszólítani, hogy ők ténylegesen magukra ismerjenek. Tehát, hogy így lássák, hogy ez a proli, ez én vagyok. Ez nekem szól. És ezt az élményt akarja megteremteni, de aztán vannak olyan reklámok, akik ennek a szintek is alá mennek. És hát többféle okból lehet. Tehát van olyan, amikor az igénytelenséget, meg az ízléstelenséget, az valamiféle szakmai profizmusnak láttatják, vagy tettetik. Tehát úgy csinálnak, mintha az a valami, az nem szellemtelen, igénytelen és szar lenne, hanem hát, Sanyikám, hát ezeknek ilyet kell csinálni. De van az a helyzet, amikor maga a készítő, meg maga a termék, meg az egész, hogy mondjam, tehát az látszik, hogy nem volt pénz, és valahonnan spórolni kellett. Tehát eleve nagyon sok olyan eset van, hogy nem bízott meg a vállalkozó egy marketing céget ezzel, hanem úgy gondolta, hogy ő maga, meg egy kamerás haverja majd ezt megoldja. Hát ez a Gábor stílus, ezt így is lehet nevezni. Nagyon nehéz eldönteni, hogy Gábor melyik végén van a reklámszakmának. Ő megrendeli a reklámokat, csak hát nem rendeli meg, hanem majd ő megcsinálja, vagy tőle rendelik meg a reklámokat. Igazából Gáborról csak annyit tudunk, hogy ő úgy képzeli el Magyarországot, hogy minden utcában van egy fotostúdió. Egy videóstúdió, amiben hát az a legérdekesebb, hogy ő igazából az egész magyar vállalkozói szcénát megtestesíteni volt hivatott a Horváth Ádám szerint. Tehát az ő személyében egyesül a hirdető és a hirdetés szervezői kaszt egyaránt. Tehát ugye egyben. Igazából nagyon nehéz elképzelni, hogy Gábor az a fodrászat kozmetikát akarta hirdetni, és így lett belőle ez a videóstúdió. Elkészítette egy videót, és azt mondta, hogy ebben üzlet van. De továbbá azt is nagyon nehéz elképzelni, hogy lehetséges az, hogy valaki folyamatosan egy egész komplett életen keresztül rá akar nyújtani, de sosem nyújt rá. Ez a másik, ami Gáborral kapcsolatban legalábbis észrevettem, hogy azt a kurva cigarettát nem nyújtja meg soha. És nagyon nehéz eldönteni, hogy ilyen esetben búzi-e valaki, mert a cigaretta az ilyen női és hosszú, de nem nyújtja meg. Tehát, hogy igazából ez az a fajta, ez a szem, ez a fasszal, de sosem megy rá igazán. Oli úr végig ott volt, aki irányba állíthatta volna ezt a kettős kíváncsiságát neki. Igen. Oli úr a helyett a dékony cigi helyett mindjárt egy vastagabban is szolgálhatott volna. Erre nem került sor, vagy legalábbis a mi szerint láttára nem. Na de, lássuk azokat a reklámokat, amelyek minden eddigi képzeletünket alulmúlják. Főleg azért, mert a készítők azok semmilyen
elképzelhető normát nem tartottak szem előtt. Tehát sem ízlésbenit, sem megtérülésit, tehát semmilyen szempontot. De érdekes módon Magyarország egy olyan nagyon, nagyon sajátos gyarmat, ahol ha valamit nagyon szerencsésen baszol el, abból létrejöhet valami. Ilyen hangszer például mi a neve annak a hangszernek, amelyik egy elbaszott rádió valójában? Kintorna? Nem. Az egy ilyen playback cucc kicsit. Nem. Teremin. A Teremin. Volt egy orosz mérnök, aki elbaszott egy rádiót, és született belőle egy hangszer. Jó, persze, akik így kicsit is értenek hozzá, azok ilyenkor ingatják a fejüket, de valójában tudjuk, hogy miről van szó. Van ez a rádiófrekvencia, és valamikor így összegerjed. És vannak ezek a beteg mérnökök, akik azt mondják, hogy de érdekesen gerjed össze. De bizarr módon szar, ahogy ez szól. Ebből valami dallamot is ki lehetne csiholni. Jópofa hangja, de ez bármiből kijön. Tehát nekem az jön, hogy ez az a fajta parasztvakítása az 50-es évek végének, vagy nem tudom mikor találták ezt ki, ugye ilyen hangja van. Mint amikor eljön a DJ csávó, amitől én nagyon szeretem az elektronikus zenét, de amikor a DJ eljön játszani a saját zenéjét, és kínjában nem tud mit csinálni, és orba szájba tekerget valamit, miközben ugyanazt hallod, ami a CD-n van, tehát igazából nem kell hozzájuk nyúlni egyáltalán. És akkor, hogy látványos legyen, van, aki, mit tudom én, hoz egy Wii-kontrollert, meg egy iPad-et, és akkor azt így nyomogatja, és fölteszi a kezét, hogy most fogom megnyomni. Most! Táncoltok rohadékok. És ez lehetett az 50-es évek végén, vagy a 60-as elején ez a rettenetes rádiós izé, hogy hát gyerekeket a fele már felvételről megy, de azért csinálunk valamit, mert fölveszünk a kestét. De olyan csodálatos, hogy a Jean-Michel Jarre megvette az eredetit, tehát megvette a prototípust, úgyhogy látható volt, hogy az alja az teljesen ilyen 60-as évek, vagy Junos TV, vagy Szokor Rádió, vagy valamilyen benyomásod van róla. De tényleg csodálatos, hogy így a levegőben kapálózva lehet rajta játszani. Nos, valahogy így volt ez a romkocsmákkal is. A Demszki városvezetésének a legnagyobb kudarca, hogy a város építészetileg tele van foghíjakkal. Tehát 2-3 épület, és akkor egy jobb hiányzik. Vagy lakhatatlan, vagy bedőlt, vagy egyáltalán beázott, és ki lett onnan telepítve mindenki. És érdekes módon ezen az érdekes elbaszottságon, ezen a kusturicai környezeten, ezen felnőtt, vagy kinőtt egy ilyen romkocsma világ, ami abszolút nem a Demszkinek az érdeme. Ő megpróbálta rendesen elbaszni a város, de közben valami lett belőle, tehát valami született belőle, amivel ő nem számolt. De tényleg nem olyan, mint a Teremin? Megpróbálom nagyon elbaszni a rádiót, és valahogy született egy hangszer, nem tudom én hogy hogyan, és valami ugyanilyesmi történt ezekkel a romkocsmákkal is. Létesült valami, és a Demszki ezek után meg büszke rá, meg veri a mellét, hogy na, hogy elbasztam nektek, hogy így ez lett belőle, tessék. Azért, mert a nyugat-európaiak, meg az amerikaiak, azok vonzódnak ez a kusturicai világhoz, ehhez az ilyen félbalkánhoz, ehhez az ilyen lerobbantsághoz, és itt ezt megkapják. Tehát tényleg a Demszki elvégezte a dolgot, és tényleg így nőtt rajta valami. Tehát ez ugyanolyan, hogy így letarolok egy búzamezőt, és ott ilyen gyomok nőnek. És abból valami, nem tudom én, valami ahhoz hozzáértő ilyen New Age-es kuruzsló tud főzni valami gyógyszert. Tehát azért ne én legyek már a kertészek gyöngye. Valahogy így zajlik ez is. Tehát vannak olyan reklámok, amelyeket a készítője megpróbálta nagyon elbaszni, de érdekes módon annyira szar lett, hogy már működik. Tehát ismerjük a Uhrin Benedek mechanizmust. Tehát, hogy amikor valami annyira szar, hogy már jó. Itt is sok esetben fogunk látni erre példát. Ez lesz most nagyjából, lehet, hogy az egyik első önmagát némé tevő entitás fog szerepelni a képernyőn. Először 3 spotot fogunk egymás után látni, ebben ugyanaz az ember szerepel, először saját magát használta fel ennek a do-it-yourself-nek a szellemében 20 évvel ezelőtt, utána 20 évvel az után látjuk, utána pedig megnézzük, hogy
használta ugyanezt az embert, elvileg egy másik vállalkozás, hát ha neki is működik. Számokból visszamarad, szerep kapható, szinte téván volt a kapárverési csarnokban, Ámház körül 9. Főnök, mit reklámozunk? 10, 20, 25% kedvezmény minden ékszerre. Csak novemberben. Vámház körül 9, lapka. Most érdemes vásárolni. Értek a kamera forog. Tessék! Nők, cipő, társ. Szinte tévár. Az invázió. Üzleteiket megtalálja. Az ismert bevásárlóközpontokban. Hihetetlen invázió! Szétszettek! Tényleg szétszettek. Tessék! Nők, cipő, társ. Szinte tévár az invázióban. Üzleteiket megtalálja, az Isten bevásárlóközpontokban. Hihetetlen invázió! Szétszettek! Kamera forog. Tessék! Nő, férfiúak, cipő, táska. Hihetetlen volt a szület. Cipő, táska, invázióban. Bassza meg, nem az ügy. Legyen kezetekbe valami jó. Kamera forog. Tessék! Pak! Bocsánat. Kamera újra forog, figyeljetek. Gyerekek, nem lehet koncentrálni a duválni. Kamera forog. Először érsz, aztán beszélünk. Meg a kamera forog. Tessék! Nő, férfiúak, cipő, táska. Szinte tévár Még az egyet. Tessék! Női ruha. Nem van. Kamera forog. Tessék! Nő, férfiúak, cipő, táska. Szinte tévár az invázióban. Szerintem ez... Az nagyon jó, hogy ott halkan, hogy beszélgettetek, ott valakit hátul kommunikáltatok egymással. Ez úgy kamu volt, egy számjál, neveztünk. A kamera forog. Várjál! Kamera forog. Tessék! Nő, férfiúak, cipő, táska. Szinte tévár az invázióban. Üzleteiket megtalálja, az ismert bevásárlóközpontokban. Hihetetlen invázió! Jaj! Szétszettek! Nagyon. Kamera forog. Tessék! Nő, férfiúak, cipő, táska. Szinte tévár az invázióban. Üzleteiket megtalálja, az ismert bevásárlóközpontokban. De szánalmas figura. Szóval, azt megfigyeltétek, hogy amikor a táblákat, a 10-20-30%-ot, akkor ott alul kellett egy embernek googolnia. Gondolom, hogyha semmi dolga nincsen, akkor Klapka urat kell kielégítenie. 2-nek, mert 3 tábla volt. Úgy képzelem, hogy a Klapka egyik kezében egy táblát vállalt. Sokszor... Igen, ő. Sokszor amúgy is a jobb kezére hagyatkozik, de ilyenkor értelemszerűen 3 kézből választhat, és ez háromféle elengedményt is jelent. Nos, ami az érdekes, az az, hogy ez egy nagyon erős mém lett. És azért lett mém, mert annyira hallatlan, erőteljesen hordozza azt a mélykádániságot, amelyben mindannyian élünk, és amely mindannyiunk számára annyira otthonos, hogy egyszerűen magával ragadó volt. Tehát, hogy egyszerűen az ember így magára ismer. Lehet, hogy a rosszabbik lényére, amitől nagyon el akar különbözni,
Hát erre a posztszocialista valójára, ami így ott él veled együtt. Tehát, hogy ez a csávó arra nem volt képes, bassza meg, hogy egy nyomtatóval kinyomtassa, tehát annyira korszerű, tehát annyira Horváth Ádámi ez az egész helyzet, hogy így filctollal rá van írva, hogy Vámház körút 9, de annyira mély szoci, tehát hogy sikeres lett ez a dolog, és 20 évvel később, ugye gondolom, hogy később van, mert kicsit megöregedett közben, nem meri az meg kinyomtatni nyomtatóval, amikor már van neki 15 darab, hanem szerintetek mi működött ebben a reklámban? Nem tudom, lehet, hogy a kézírás, inkább csináljuk meg ezt is, csak ne satírozz, mert akkor tökre teszed az egész koncepciót. Nem, az a vicces benne, hogy nyilvánvalóan a kézírás működött. Tehát az emberek nem akarták elhinni, hogy lehet valami ennyire igénytelen. Tehát, ha veszel egy videókamerát karácsonyra a 7 éves fiadnak, az színvonalasabban játszik vele, mint a Klapka. Tehát magasabb színvonalú filmeket képes elkészíteni. Én tudom, mert én annak idején játszottam ilyennel, és ilyen stop motion animációs filmeket készítettem vele. Mindenféle ilyen Lego, Playmobil, igen, meg egyéb kindertojásban található figurák szexeltek, meg az egyik prostituált volt, a másik az meg strici, akkor az eladta kurvának, akkor később megerőszakolták, levárták a fejét, és minden stop motion animációval raktam össze. Most ehhez képest mire volt képes Klapka? És hát látjuk azt is közben, hogy meg 70 éves. De a másik kurva igénytelenség az, amikor a 70 éves csávót így körülveszi, hogy a szarba kerül oda két majdnem mesztelen nő, alsó neműben. Hogy a szarba? Tehát az alaphelyzet az, hogy ott van egy áruház. Az áruházban ott van Klapka, és ott van a kamera, és a Klapka azt mondja, hogy kapható itt, olcsóbban a cipő, a férfi nadrág, meg a fasz tudja mi, és itt a tábla is, ahol megmutatom azt, ami nyilván az volt a vicc, hogy folyamatosan mindenhonnan az látszott, ugyanaz a tábla, amit ő elővesz, és ettől két nő annyira fölgerjed, hogy mind a kettő egyszerre akar a 60 éves Klapkával kurni. Ez mennyire igénytelen szar. Ez az igazi poszkád, de nem ez az igazi poszkádáni Sas Józsefi hagyomány. De nem ez. Én láttam annak idején én a 90-es évek második felében imádtam trash tévézni, és rengeteg Dáridót megnéztem. Az rendszeres esti program volt a dáridózás, és láttam a Dáridóban Jódlis Csocseszt. Jódlis Csocseszről azt kell tudni, hogy egy ilyen kurva idénytelen, ilyen 70 éves proli, de tényleg ilyen alja proli, egy atlétatrikóban, de ilyen hálós atlétában, tréninggatyában, de nem is abban volt, hogy valamilyen alsó gatyában volt, és így fönt feküdt valami kórházi hordágyon, amin így betolták őt, és körülvette valami 12 ilyen bombázó picsa, ilyen nem tudom, 8-as, 9-es picsák, és így a fehér neműben, és így simogatták a Jódlis Csocseszt. Miközben az ilyen kurva igénytelen, ilyen sutyó kültelki nótákkal próbálta szórakoztatni, inkább szennyezte a magyar közízlést. És ez volt a produkció. Tehát, hogy ez annyira igénytelen, ez tényleg, de nem a Balázs-Piri Balázs karikatúrák köszönnek vissza? Bárkinek mondasz valamit, hogy Balázs-Piri Balázs? Senki nem bassza meg. Egyedül maradtam. De az is szörnyű, hogy az ember 38 évesen megírja azt, hogy a generációjának egyetlenjeként emlékszik Balázs-Piri Balázsra, és így senki a környezetében. Szóval... Nem, mindenki hülye a te generációdból, és csak te emlékezel. Nem az van, hogy mindenki fiatalabb nálad. Nem, így értettem, hogy azért. 38 évesen ennyire megöregszem. Figyelj, az érdekes itt számomra, vagy nem tudom összerakni igazából, és segíthetnétek, hogy itt van 20 évvel ezelőtt a Klapka, és ugye zálogház, ugye ezt lehet kritizálni, ugye ennek két oldala van, az egyik az, hogy valaki kurva nagy bajban van, és akkor fizetnek neki 10 annyi pénzt, mint amennyit a szírszarja ér, amit ő oda bead, és utána sose látja többet. Másrészt be tudsz menni, és akkor kompletten ilyen kilóra fölvásárolsz dolgokat, hát ha találsz rá vevőt, vagy egy dolgot megveszel drágábban. Tök mindegy, hogy ez most a morális részének a Robi a szakértője, hogy ez mekkora szemét állat, meg valaki azt mondja, hogy de hát akkor jobb, mintha az uzsorásokhoz menne, ugye valaki meg ezt mondja, nyugi. De miért ő nem uzsorás? Mi a különbség az uzsorás? Az egy másik szakterület ezen belül. Másik iparág. Na de a lényeg, van neki vevője, meg van neki forrása.
A forrás felé azt kell mutatni, hogy van pénzem, vissza is adom a cuccodat, ha időben hozod, rendes árat adok érte. A vevője felé viszont azt kell mutatni, hogy mondjuk olcsón kapod, van választék. Nem tudom eldönteni a két spot közül, hogy melyik kinek szól. Ki van rakva mögé egy halomfuchs, az elején még ilyen ártatlan embernek van öltözve, a második spotban viszont manzsetta gombos, drága ing, a nő is azért látszik, hogy nem a kukából túrták 5 perccel az egész forgatás előtt. Azt mutatja, hogy gazdag vagyok és van választék, de közben meg kedvezmények. Ami azt jelenti, hogy egy uzsorány, geci vagy. Tényleg ezek egymásnak kellett mondanak, tehát hogy harmadáron vásárolhat ékszer. Szinte féláron, ezt mondja a másodikban, és ezt mondja az invázióban is. De nem a szinte féláron, az azt jelenti, hogy tulajdonképpen 70-80%-os áron, ez a szinte féláron, de tök mindegy, tehát hogy minél nagyobb az árengedmény, hogy vevőként megyek be, annál kevésbé fogom beadni az ékszeremet, hogy ő szinte féláron eladja, mert az azt jelenti, hogy ordinári módon lehúz engem. Tehát az azt jelenti, hogy a szinte féláron adja, az azt jelenti, hogy az ékszerem értékének a 40%-át fogom tőle megkapni. Felvásárolom ékszereit szinte féláron. Jövök. De igen, de nem. Tényleg az a csodálatos, hogy ha belegondolsz, az úgy megy, hogy bemész oda, azonnal megveszi az ékszert az értékének a 35-40%-áért. Se. Viszont, hogyha vissza akarod vásárolni tőle mondjuk egy hónap múlva, akkor az eredeti árának a kétszer, tehát annak, amennyiért ezt nem tudom, tudom, mert én adtam már be ékszert zálogházba, az a kibaszott durva uzsora, ami ott megy. Tehát, hogy ez valami annyira gáz ez az üzletág, de nem tudom, tehát, hogy van a Budapest TV, meg a Budapest TV-zés, és van az uzsorások világa. Tehát, nálam az uzsorások világa az, akivel már nem ülnék le, az ugye nem vagy uzsorás. De nem vagy Budapest TV. Én nem vagyok Budapest TV-s. Nem vagyok Budapest TV-s. Nem vagyok uzsorás. Jó, ezt megbeszéltük. Nézzük meg valami más még. Én megkérdezném most azt, hogy ki az, aki szerint ez jó volt? Szereti. Merünk ezután rosszat mondani róla? Igen. Mert hogy nem akarom azt adni, nem akarok úgy gondolni az én édesanyámra anyák napján, ahogy a többiekére gondoltam. Tehát, hogy mindenkinek a kurva anyját, de egy évben egyszer az enyémet is. De nekem ez jön le, ott ül a anyám. Ez nekem így nem áll össze vicces, tehát az rendben van, hogy vicces egyszer, de nem erre szeretném. Nagyon jó szituációkat hoz, tényleg ilyenkor anyázunk, viszont amikor anyák napjázunk, akkor nem anyázunk. Igen, de ez legalább egy reklám, amelyik nem akar kifosztani téged. Nem a zsebedre pályázik. Nem arról van szó, hogy ígér neked egy mennyországot. Minden ilyet megkarolsz, amikor végre nem eladni akarnak valamit, akkor az a kurva rendes. Nem várjál, ha végre nem eladni akarnak valamit nekem, az már egy kurva jó pont. Tehát hogy mondjam, én nem szívesen kötök olyan üzletet, hogy tudod, mit bepaliszhatsz, de akkor valami ízléseset és szépet mutass nekem cserébe. Tehát én nem szívesen kötök ilyen üzletet, viszont ezzel a reklámmal úgy vagyok, hogy láthatóan semmi
ilyen ravaszdi hátsó szándék nincs a dolog mögött. Most érted? Van itt valaki, akinek abba pénze van, hogy én fölköszöntöm az anyámat anyák napján, vagy nem köszöntöm föl. Tehát ez ilyen társadalmi célú hirdetésnek, annak itt szerintem tök jól elmegy. Jó, tök oké. És ez? Jaj nem, hát ez a Budapest TV előtt van egy ilyen tábla. Ott így, én az Audimmal sosem álltam meg ott. Én nem álltam meg az... Te milyen autóval jöttél? Német. Elmondom, hogy egy német autóval jöttél, én meg egy japánnal. Na, szóval mindenféleképpen aranyos, mindenféleképpen társadalmilag releváns, és hát jól reflektál a pénzes proli söpredékre, amelyik nem hajlandó a társadalmi együttélés szabályainak a töredékét sem magára nézve utálom, hogy kötelezőnek tekinteni. Az együttérés iratlan szabályait nem tartotta be, ezt nagyon sokszor mondják, amikor buli van nála. Jó, antiszociális módon viselkedik. Na hát értjük, hogy ez egyébként nagyon sokszor azok, akik úgy érzik, hogy ők belekeresték magukat pénzzel abba, hogy leszarhatják a társadalmat, ami miatt pénzt tudnak keresni, azok részemre valahol teljesen rendben van. Tehát, hogyha az a bírság egy, mit tudom én, ilyen, mi ez az elakadási jelzővel ott hagyott kocsiért a körúton, hogy 400 000 forint, ha neki az nem jelent semmit, nem tudom mennyi, ha az neki nem jelent semmit és hajlandó kifizetni, kénytelenek vagyunk lenyelni, mert ez a határ akkor csinálja. De vegyen már részt abban, amiből neki a pénze van. Plusz egyébként a gyakorlatban nagyon sokszor tényleg az anyjuknak a kártyájával mennek ezek a remek emberek. Gyere mama, kéne egy kis segítség, neked úgy sincs kocsid, kicsit sántítsál, kicsit valami legyen, és akkor majd téged elvisztek időnként a szecskába. Nagy faszt visznek el. Hey baby, how is your car run? Do you have a trouble with your transmission? Shift it forward, shift it in reverse. Domestico boy, not repeat my service. Shift it forward, shift it in reverse. Domestico boy, not repeat my service. Domestico boy, not repeat my service. Shift it forward, shift it in reverse. Domestico boy, not repeat my service. Hello, my name is Corey. Let me help you shift it. Na, ez a kurva igénytelen fasz megmutatta nekünk, hogy milyen bevándorlóként élni az Egyesült Államokban, és kizárólag a saját hozzánk hasonló bevándorlókra egy komplett üzletet építeni. Hát ő láthatóan nem kíváncsi senki másra, csak is a irániakra, vagy honnan jött ez, nem tudom, szírekre. Iráni? Igen. Tehát kizárólag perzsáknak akar eladni autóalkatrészt, de összes többi őt nem érdekli. Azt nem értem, hogy mi a szart keresnek, de egyébként irániként láthatóan nagyon élvezi, hogy nem kell csatorban járatni a feleségét. Egyáltalán nem kell, hogy felesége legyen, és hogy ő köpik az ajatollakra a maga részéről, tehát így áll hozzá, kurva jó. Na, a másik, ami nagyon érdekes, ezek a nők állandóan ebben a reklámban. Tehát, hogy állandóan szexel akarnak eladni nekünk különböző termékeket. És ez biztos, hogy működik, mert hogy ez is egy ilyen toposz, egy közhely a reklámszakmában, hogyha ilyen csöcsös, combos picsákat mutogatnak, akkor az vásárlást, meg fogyasztást generál. Tehát azért te fogékonyabb leszel az adott termékre, mert ott van mellette egy nő, amelyiknek így a melleit kibudjan. És ez tényleg így van? Tehát tényleg így működik? Tehát létezik ez a mechanizmus? Mert ezt soha, sehol nem bizonyították, csak hát így tartja magát ez a toposz. De a bizonyíték rá az, hogy méri, hogy
változik az eladás. Mert valahol ez lehet releváns az Axe-nál, ahol te azt mondod, hogy ami egy tini ízébb az meg, hogy sziszegős, dezodor, könyörgöm, a tesi öltözőbe használsz ilyet. Jó, de ha valami összefügg a külsőddel, a vonzerőddel, a szépségeddel, akkor érthető, hogy ezekkel a testi elemekkel operálnak. De amikor kibaszott autóalkatrészt akarsz eladni, miért? Tehát minek ott az a nő, és egyáltalán, főleg ezt nem értem, és hogy a filmekben is ugyanez van, hogy muszáj, hogy legyen benne valami csöcsös nő, amelyik így jól néz ki, és attól jobb film lesz. Mondom, az a film egy jobb film lesz attól, hogy ott van benne egy nő, és mondjuk ilyen Holberry, vagy valamilyen nagyon jó nő van benne, és akkor csak én ezt nem értem, hogy a férfiak, tehát, hogy van kétféle felhasználási módja, van egy szórakoztatóipari terméknek, mondjuk egy filmnek. Tehát, vagy egyszerűen kanos vagy, és akkor ki akarod verni. Akkor választasz egy pornót. Megnézed, kivered, és utána, miután jobban érzed magad, azután megnézel egy filmet, mondjuk egy filmdrámát. Megnézed az Éjféli Cowboyt. Az Éjféli Cowboyt, ahol a patkány szerepét Dustin Hoffman játsza, egy ilyen nyomorult csillagót, és ezért eszedbe nem jut rárántani, mert előtte már az megvolt. Előtte már megvolt. Tehát, mit mire használsz? Tehát, hogy érted? De én olyan embert még nem láttam, aki megnézi a legújabb James Bond filmet, és amikor Holberry kijön a tengerből, akkor gyorsan kiveri, majd nézi tovább. Tehát ilyen nincsen a világon. Erre ki lehet verni? Nem lehet. Nyilvánvalóan nem lehet. Akkor mire jó? Akkor mire jók azok a nők? Miért valók oda? Tehát hogy kerülnek oda? Ettől, hogy ott vannak azok a nők, tényleg meg kéne már a váltót csináltatni. De eddig nem bíztam az irányokban. Megvan a borát. De most látom ezeket a melleket elnézve, hogy egy fasz voltak. Miért nem perzsákkal javítattam eddig is az autómat? Egy állat vagyok. A Borát megkérdezi a Hammer kereskedő csávótól, hogy úgy hallottam, hogy ebben a típusban van pinamágnes. És meg tudnám mondani, hogy hol van beszerelve, hogy ebben a modellben van pinamágnes, mert hogy az nekem nagyon fontos lenne. Úgy néz ki, hogy a Sebbájtó környékén kell valahol ezt keresni. Tudni kell erről a fickóról, az egyébként teljes ráladtság, hogy a saját kultúrájával próbál hódítani az Egyesült Államokban. Ez a turistáknál se jön be, nincs visszataszítóbb, és én ezért nem megyek Egyiptomba, mert én nem akarok megint romba dönteni egy egész kultuszt, meg valaki biztos nagyon rajong azért a kultúráért, de ahogy turista nőkkel szemben az átlag utcai polgárot iszonyatosan vonzónak hiszi magát, és szóba elegyedik azzal, aki ott egyedül nőként séremorál, nem szeretnék egy levegőt szívni. De nem, nagyon keményen, kurva jó csávónak gondolják magukat ezek az emberek, hiszen egy olyan országból jönnek, ahol a nőnek kus. Nagyon, nagyon szép. Ott valahol összefügghet ez egyébként az eladás, hogyha szar a kocsid, és gyalogjársz, és megcsináltatod, és megint jó lesz, és megint rá tudsz dudálni, meg kikönyökölsz valami irgalmatlan szar zenére a villamos megállóban, akkor lehet, hogy azok a táncos csajok, akik a Dáridóban hátul voltak, már esetleg hajlandóak frigyre lépni vele. Én nem tudom, én ha frusztrált vagyok, és látok egy nagyon jó nőt, akkor nekem nem lesz jobb a napom. Nekem nagyon szar kedve. Nekem szarabbul leszek, tehát azt fogom érezni, hogy bassza meg, ez is itt mit csinál. Mi nem kúrja valaki valami árnyékos helyen, nekem nincsen szükségem erre. De nem? És ehhez képest meg itt mutogatják. De rendesen nem vetkőzik le, mert megkúrna a perzsa, arra ki lehetne verni. De nem! Nem, hanem csak, hogy éppen, hogy így elkezdik. De amire elkezdődne rendesen a felszopás, addigra meg már réges-régen a sebváltókat mutogatja, vagy valamelyik másik alkatrészt, csak de akkor minek? Tehát minek oda az a nő? Tehát, hogy így... Plusz, maga, nem tudom, hogy hívják a srácot, de ha ő rohadt szexi, már pedig az, mert megnyalja a száját valamelyik résznél, akkor minek a csajok? Nem? Miért bízza rám a döntést, hogy most melyik tessen a kettő közül? Miért nem mutatják csak őt, ahogy kijön a medencéből is? Megrász a haját. De arra vagyok kíváncsi, hogy Tennessee Williamsnek a Vágy villamos című darabjában miért nem kerül elő egy ilyen csöcsös nő a 40. perc környékén, csak úgy egy ilyen, mit tudom én, egy ilyen 3-4 percre, csak amíg rárántasz. És utána eltűnik és mehet tovább a cselekmény. Miért? Tehát vagy Shakespeare miért nem írt bele ilyeneket? Csak előkerül, csak mert egy picsa mindig kell vele.
De tényleg, ma valahogy egy olyan kort élünk, ahol nem lehet megcsinálni egy filmet anélkül, hogy valami szerelmi szál, és hozzá valamilyen, nem tudom én, 8-as, 9-es modell picsa valahol nem szerelmi szál, lövöldözés. Az kurvára, illetve a horrorfilm, ahol miután meghal a néger, aki mindig elsőnek van meg, azután jön egy picsa, aki alul nincs semmi, hogy jó segge van, és kurva jó segge, fasz harapom el azt a szót, és akkor következő történik, szétbasz az ideg az ilyenektől, a horrorfilmben lenn van, mint olyan, nyilván kétszintes házban laknak, lássad, hogy azért ott jó élet van. Van mit veszteni egy horrorfilmben azért. Igen, jó élettől búcsúznak el a szereplők. Ketten vannak, tök oké az egész, a csaj az félig alulról meztelen, fázik, elő-hátul fázik, és amikor ketten vannak, akkor hallasz valamit az emeletről, várj, maradj itt, megnézem, mi volt ez. És akkor ott marad a csaj fázni, és nyilván nem az fog megdögleni, aki elment megnézni, mi volt ez, hanem ő esetleg. Nem, nagyon kevés olyan horrorfilm van, ahol fel van öltözve a csaj, amikor meghal, pedig azért tök ünnepélyes lenne. Illetve ahol, amikor végre ketten-hárman vannak, akkor ne válnának szét. Onnan tudod, hogy meg fogsz dögleni, amikor ott hagyod a haverodat megnézni, mi volt. Nem. Ha élni akarsz, és hallasz valamit az emeleten, és ketten vagytok, vagy küld föl, a másikat rohadjon meg úgy, hogy van, vagy menjetek ketten. Vagy menjetek nyilván ketten nem öl meg egy ilyen 4 méteres föld, egyedül, igen. Vagy pedig legyél vicces karakter, mert az sosem hal meg. De az a néger, baszki. Nem a néger. Ha két néger van, akkor a vicces karakter soha nem hal meg, az hal meg, amelyik röhög a többieken, hogy micsoda nevetséges fasság, még hogy kijön a tévéből a kislány. Ilyen hülyeséget még sosem hallottam, na ő meg fog halni. Hát ő nagyon hamar meg fog halni, és azért fog meghalni, mert te is ezt érezted az elején, hogy micsoda fasság ez, még hogy a tévéből jön ki a kislány, és a haverod, aki szintén a filmben ezt gondolta, az nagyon csúnyán meghal. Na onnantól próbálja meg ezt gondolni. Onnantól próbálj meg még mindig röhögni a dolgon, hogy a haverod már... Látod, hogy így járnak azok, akik nem hisznek a forgatókönyvírónak. Tessék! Itt a következmény. Most már be fog szarni, már csak azért is, hogy ne hallj meg. Na, akkor nézzük esetleg tovább ezt a szart, mert rengeteg van még hátra. Szervusz, Juditám! Oké, Halini, megint adom. Most azért, dehogy is. Az ellenálló képességem kiváló. Persze, amikor tetszett venni eredeti nagy lépcseppet. Bizony, a kiskönyvest a naturál kedvédől. De is van. Tudom, hogy eredeti nagy lépcsepp. A megkedvelted. Bassza meg. Ezeket olyanok írják, akik még életben nem találkoztak élő emberrel. Megint ott tartunk, hogy ugyanaz az ember írta ezt a reklámszöveget, aki a Bonbonnak a dalszövegeit. Egyszer meg akartam hirdetni már a Szabadítsuk ki a Bonbon dalszövegíróját mozgalmat. Mert teljesen nyilvánvaló, hogy a csávó az egy pincében lakik, ahol bezárták, és csak akkor kap enni, ha minden nap ír egy Bonbon dalszöveget. Míg a 60-as években, vagy a 70-es években zárták be, és ő annak a generációnak a szövegeit írja ma is. A mai fiatalokat olyan dubákkal akarja megszólítani, hogy hé, aranyapám, meg ilyen. De gondoljatok bele, hogy milyen borzalmas valaki 25-30 éve egy pincében él, kenyéren és vízen és dalszövegeket ír, és mi ezt elnézzük. Csak úgy hagyjuk. Mi lesz halljuk? Én meg azt mondom, hogy elég. Elég, szabadítsuk ki a Bonbon dalszövegíróját a pincéből. Szerintem ugyanúgy látotta ezt is. Mikor mondtál utoljára olyat embernek, hogy figyelj, öreggel. Ez milyen szó? De és mikor mondtál ilyet, hogy ugyan az ellenálló képességem kitűnő? Én úgy képzelem, nem sokat láttam, volt az a Boldog Család című sorozat, amivel mindenkinek ilyen B-s merci taxia volt, illetve szerintem ezzel a nővel kefél édermester, amikor Pumuklit kiradírozza fél órára, vagy rácsukja, így rádob egy papírlapot, hogy Pumukli most ne figyelj ide. Gyalogok valami mást is. A Pumukli... Tudja ez a csaja. És miért mester az? Miben mester az édermester? Az édermester az skizofrén. Tehát egy ilyen kurva nyomasztó sztorit, ilyen szórakoztatónak beállítani, hogy kurva érdekes, hogy Pumukli mindig csak akkor van ott, ha édermester egyedül van, nem? Nagyon furcsa, hogy senki más nem látja, ugye? Tudod, hogy miért a Pumuklit? Ugye? Pumukli a kedves kis
kis vicces kis társa édermesternek, ugye? A képzelben. És ki a faszom hiszi el ezt? Hát, hogy te bárki elhinné, de komolyan. Tudod, hogy kicsoda Pumuckli? Horáció Kane, bazd meg, a csefaszó menőcsávó, a Miami Vörheny zsarú, aki lehúzza a szemüvegét, rád néz és azt mondja, hogy tudom, hogy te etted meg az utolsó szaloncukrot, te geci. Na jó, a Pumuckli az valamikor, én legalábbis úgy képzelem, hogy valamikor az 1974-es világbajnoki döntő és az 74-es német világbajnoki címet követő érzelmi sok hatására szakadt le, hasadt le édermesternek a tudatalattiával, vagy lehasadt tudatrész, és tulajdonképpen semmi más, mint édermesternek ez a játékos, kicsit pajzánénye. Kurva nyomasztó sztori. Tehát egyszerűen és ezt úgy állítani be, ja, és mindenki hülye, aki nem hisz a Pumuckliban. Tehát ezt tudjuk, hogy ez hogy megy a skizofréneknél. Tehát, hogy ő egyedül a normális, tehát, hogy ő látja helyesen a dolgokat. Kis rajzfilm koboldok így előkerülnek bizonyos helyekről, csak úgy. Na hát a lófaszt. De most ez jobb, hogyha tőlem tudjátok, Pumuckli egy hazugság. Szeretném tudni, mert én gyakran betérek akár ugyanabba a két spárba azon a környéken, ahol én lakom. Senki nem szokta mondani, hogy szervusz Oszikám, Oszicska, Oszkárkám, nem, tehát a fogalmuk nincs, hogy hívnak, és én se tudom. Hogy ez egy mondjuk egy 10 000 főnél kevesebbet számláló településen ez így előfordul. Ez egy kurva nagy hazugság. Ez megint egy kibaszott mocskos hazugság. Tehát ez a Horváth Ádámi örökség. Horváth Ádám, a szomszédok rendező forgatókönyvírója. Megnézzék egy ilyen Starboxot, bazd meg a Robi meg a Horváth Ádám, olyan hülye nadrágban boxolók vannak, hónaik fölhúznak. De jó, de tényleg ez is egyébként a korszaknak az egyik sajátosság, hogy valakivel valami problémád van, akkor üsd a pofáját, üsd! Ez a Starbox, tehát hogy arról szól, hogy van valami problémád, akkor ezt tudom, hogy rendezd le, vágd pofán, ahogy tudod. Szóval, a Horváth Ádám volt az, aki először képzelte azt, hogy ő neki joga valamiért, talán azért, mert előtte tévéjátékokat rendezett, joga és alapja van ahhoz, hogy a képzelt világát, meg amilyen világban ő szeretne élni, azt úgy forgassa le, mint a valóságot. És úgy állítsa be. Tehát Horváth Ádám például egy olyan világot szerette, állítom egyébként, hogy a Horváth Ádám az ebben a legendás kommunizmusban, tehát ami ugye a kommunisták elképzelték majd azt a világot, ahol már pénz sem lesz, és az egyik ember nem lesz irigy a másikra, meg nem tudom, hogy ők ezt kigondolták. Eljött ez a világ, mert már nincs pénz. Horváth Ádám megvalósította a szomszédokban azt a világot, amelyben ő szeretett volna élni. Tehát Horváth Ádám úgy képzelte az ideális világot, hogy 3 generáció együtt szórakozik. Hát ezt meg is lehet nézni a Buli Magenheimnél című YouTube videót, hogyha valaki látta, amikor 3 generáció, tehát amikor a nagymama, a gyerek és az unoka együtt buliznak. Egy rémálom, és miért egy rémálom? Mert a nagymama, az anyuka és a gyerek egyaránt irtózik ettől. Tehát mindenkinek kínos és mindenkinek rettenetes. Mindenki szégyenkezik, de főleg a néző. De van egy valaki az egész országban, aki ettől jól érzi magát, Horváth Ádám. És ki nem szarja le a többit? Ki nem szarja le a többi embert? De egy ugyanilyen világ az, ami itt zajlik. Tehát, hogy itt a készítő, az ebben a posztszocialista álomban, vagy rémálomban, aztán döntsétek el ti, ebben él, és úgy képzeli, hogy az ideális világban bemész a boltba, ahol a boltos a nevet elszólít, ismeri a szokásaidat, tudja, hogy a múlt héten milyen gyógyszert szedtél, mire, hogy az már jobban van-e, ami egy hazugság. Hát nincs ilyen, ez ugyanolyan, hogy kérdezzem egy kezelőorvosát gyógyszerészét. Ki a faszomnak van gyógyszerésze? Van itt valaki, akinek gyógyszerésze? Kinek van gyógyszerésze? Nincs gyógyszerészet, bemész egy gyógyszertárba, és valamelyik odaáll a hasszához, és azt kérdezi, hogy mit adhatok. Ő ad egy gyógyszerészet, bazd meg. De ez az állítás is, hogy kérdezem egy gyógyszerészét. Élt az az ember egy napot ebben az országban, aki egy ilyet leír? Hogy kérdezzem meg a gyógyszerészemet? Igen. A gyógyszertárost. Nyilván ez a német-angol fordításból jönne. Illetve amikor valaki híres ember, akit nagyon szeretünk, meghal, és akkor a család szóvivője elmondta. Basz meg, hát én soha nem egyeztetek a családunk szóvivőjével. Lehet, hogy dugdossák a szüleim évek óta. Lehet, hogy valami... Undorító, ez ne arra, hogy ez undorító.
családnak van egy családnak egy kurvája és egy szóvivője, és mikor melyiket dugdossák? Én nem. Jó, hogy együtt is. Az lehet a király. Szóval az érdekes a szóvivő, maga a szóvivő intézmény. Miért van szóvivő? Miért van egy vállalatnak például szóvivője? Azt mondod, hogy a kormány szóvivő vagy valamelyik párt szóvivője, az is szörnyű, de miért van egy vállalatnak szóvivője? Már többi nem ér rá. Nem arról van szó, hogy a szóvivő mindig tudja, hogy aktuálisan mit hazudunk. Tehát nem arról van szó, arról van szó, hogy mondjuk egy vezérigazgató, vagy egy részlegigazgató az nem tudja, hogy mi van, nem kompetens, hogy nem tudja elmondani, értelmesen 3 mondatban, nem ezért fizetni kell valaki. Tehát nem arról van szó, hogy a szóvivő az, aki tudja, hogy most aktuálisan a cég mit hazudik kifelé. És ezért nem szólalhat meg más, ezért van ez a tisztségkod szóvivő, akár a pártnak a szóvivője, akár a kormánynak a szóvivője. Ne azokat az embereket kérdezd, akik ezt végzik, akik valóban kompetensek, akik az igazgatót adott esetben, vagy azokat, akik ténylegesen azt a munkát végzik és felelősek. Nem! Erre a funkcióra, erre a munkára egy külön embert kell alkalmazni, akinek az a feladata, hogy az aktuális napi szintű hazugságot mindig pontosan tudja. Jó, az ne akadj ki, ez egy egész osztályt alkalmaznak erre, meg sajtókapcsolatok, meg a franc, ugye tényleg valahol annyi ilyennel kell foglalkozni, hogy egyszerűen nem ér rá. Ezért tényleg az történik, amit mondasz, hogy a vezetés megmondja, hogy gyerekek, ez az irány, ezzel kapcsolatban ezt gondoljuk, ezzel kapcsolatban ezt gondoljuk, ehhez meg nem szólunk hozzá, és akkor ezt kérlek képviseljétek. Arról szól, hogy a vezetés megsokszorozza a saját idejét azzal, hogy más emberek azt az utat követik, amit ők határoztak meg. Ez a dolog. De hogyha valaki korrekt és egyenes módon kommunikál, annak miért van szüksége kommunikációs szakemberre? Miért? Tehát ez miért egy szakma, hogy egyszerűen elmondod az igazat arról, hogy mi történik, hogy mi zajlik. Lehetséges, hogy valamelyik vezető nincs képben, nincs tisztában azzal, hogy mi van az adott céggel kapcsolatban, mi a helyzet. Nem szimpatikus, baszott hülyén beszél, mindig kiáll az egyik karrierja, és nyilván szeretnék, hogy ez valami olyan kézben lenne, aki végig tud mondani egy mondatot. A rendőrség az, ahol ettől én kiakadok tényleg. Ahol az meg egy gépnek be lehetne adni, hogy milyen bűncselekmény történt, és utána mit mondjon el. Megvan? Amit a szóvivő, nincs abban, amit de bocsáss meg, a szóvivő intézménye az arról szól, hogy sosem a felelős beszél. Ez is a funkció. Soha nem a felelős, tehát soha nem az beszél, akit számon lehet kérni az adott dologért, vagy aki a csúcsán áll annak a hierarchiának, hanem erre így kineveznek egy sameszt, akinek az a dolga, hogy ilyen sajtókapcsolatokat tartson, meg így sima nyelvvel tudjon hazudni. És ez egy szakma Magyarországon, meg a világban bárhol, bassza meg. No, mindegy, nézzük tovább ezt. Mi a baj, mama? Az ügyfél a 0 forintos készpénzfelvételt választotta a koktélszámla csomag mellé. Azt mondta, azért, mert közel 1000 automatából vehet fel pénzt, külön díj nélkül. És milyen megszomorú? Az kicsim, hogy az első ATM átadásánál ismertem meg apádát. Alakítsa számláját személyiségéhez, takarékpont koktélszámla csomaggal. Nem a Metro Klubban, baszki, apádat, hanem az első ATM átadásnál. Iszonyatos komoly pillanat volt. Családi találkozás. Nem tudom, hogy ki szerzett melót, a lány az anyjának, vagy az anya a lányának. Tehát válasz a személyiségednek megfelelő bankot. Vagy mi volt az állítás? Ja, személyiségedhez illő szolgáltatást válasszál? Ez mi? Ez mi? Hogy? Tehát azon, hogy én egy irigy és jellemtelen ember vagyok. Mit ajánlom? Önnek a prémium csomagunkat ajánljuk. Mi? Én egy nagy lelkű ember vagyok, de sajnos az orális szakaszban megrekedtem. Ez olyan, mint a múltkor, amikor beszéltünk róla, hogy a sampon zsíros hajra. Én egy ilyen zsíros hajú ember vagyok. És gonosz, és kis testű kutyákat rugdosok meg, nem néz senki oda. Van-e ilyen sampon? Személyiségedhez. Tehát tényleg a pénzügyi... jaj, de jó. A pénzpiaci
pénzpiaci döntéseid azok ne a pénzügyi helyzetedhez igazodjanak, hanem a személyiségedhez. Tehát még ez a döntés is egy ilyen státuszszimbólum legyen az életedben. Tehát úgy válasszál ilyen nem tudom én, befektetési lehetőséget, ahogyan mondjuk választasz magadnak ruhát vagy autót. Hogy ez ilyen, hogy ez az, most úgy érzem, hogy ma egészen másképp keltem, mert hogy a személyiségemhez úgy illik ez a befektetési forma, amit tegnap eszközöltem. És ez most egy más érzés. Úgy érzem, hogy a személyiségem így teljesen így harmonikusabb lett. Hogy ez a 6 hónapos futamidő, én úgy érzem, hogy ennek a nagyon-nagyon beteges és nagyon-nagyon elbaszott anyakomplexusnak, amit hát így nem tudok már hordozok vagy 12 éve, ennek így megfelel ez a 6 hónapos futamidő. Mi a picsa? Már még olyan fasságokkal többik a fejünket, aminek semmi értelme nincsen. A személyiségemhez. És kik találják ki ezeket? De kik és amikor a bankosok, tehát amikor így nézik, hogy ez jó, a személyiség. Ezzel dolgozzunk, ezzel a személyiséggel, ezt szereti a piac. Ezt ugye nagyon szeretnék, a múltkori alkalommal néztünk példákat rá, vagy arra, hogy a pénzügyi szolgáltatás, ami teljesen nem a szíveshez közel álló, hanem ilyen, akkor ezt így gondolsz rá, azt hogyan próbálják közel hozni hozzád, ugye a Snoopy-val, a kiterített cash-sel, a 16 darab 20 000-essel, vagy a kisfiadat elvitted a baseball döntőre Dumával, ugye a Mastercard első ilyen reklámja. Ők csináltak egy komplex szitkomot, mindig ez a két szimpatikus szereplő van, Mr. Stokes és Ivy, akik beemelik egymást a melóba. Van itt egy jó lehetőség, anya-gyerek, nyilván a képesítésük azonos, bármikor dolgozhatnak ugyanabban a pozícióban, hiszen ők egy régi ilyen valutapénztáros család, nem tudom, 25. generációja. Már az ők apjuk, anyjuk is valutapénztáros. Nem volt apjuk, férfiakat világéletükben megvetették, és nem kellene, ATM-ből veszik ki magukat. Szűznemzéssel élvezi el őket az ATM automata. Na most azon szarsz be, hogy nekem ugye vannak cégeim, és én ilyen pénzből élek, meg kizsákmányolok embereket, meg még néha ilyen reklámokat is kitalálok. Még büszke is vagy rá. Borzalmas az egész, hogy egy ilyen létezik. Van egy videógyártó cégem, és egy kurva rendes üzlettársam, akit te ismersz, a Boros. És a Boros, én nagyon-nagyon szeretem a csávót, mert ő ilyen mindent szétalkuszik, nem ad semmiért 101 forintot, ha 99-ért is jó, és a következő preferencia szerint választotta az egyik vállalkozásunknak bankot, legyen Zuglóban közel egy fiókja ahhoz, ahol ő lakik, és a lehető legolcsóbb havi számlavezetési díj. Ez a kettő, semmilyen más izé. Most elkezdett működni ez a cég, és nekem mennem kell aláírni, meg mindenféle szart csinálni. Bementünk a fiókba, esküszöm, olyan, mint a valakinek a nappaliában lennél. Minden egyel szarabb, mint egy rendes bankban, ami rendesen kizsákmányol, és utána van belőle, legalább tudod, csinál belőle egy ilyen fasz a környezetet, ahova bemehetsz. Na ezeknél ilyen beelmennek az IKEA-ba szerintem, akik ott dolgoznak, és akkor Andikám, mennyit kaptunk fogasra? 7990, itt van 6990-ért is, akkor még 1000-ért megvehetjük azt a billentyűzet döntő izét. És ilyenekkel van tele, és amikor először voltam, akkor három nagyon szimpatikus csáv volt, meg nagyon udvarias a biztonsági őr, tehát így szerintem ki se dobna, hogyha ott fegyverrel hadonászol. És mindenki nagyon helyes volt, nem volt két egyforma nyomtatott anyag, de ki volt nyomtatva. Tehát valahol már tartunk, de az egyik Word, a másik Excel, a harmadikat már ki tudtuk szervezni, az úgy meg van dizájnolva, előre van nyomva, hát ez fekete-fehér. Kinél van meg az eredeti Word, elfogyott senkinél, akkor az utolsót lefénymásolom 150-től, és akkor elkezdünk csikosodni, meg szarnak bele bazd meg az egészbe, és a legjobb az, hogy egyik pillanatról a másikra lett nekik is sorszámnyomtatógépük. Mert úgy látták, hogy ha máshol van ilyen, akkor itt is négyen vannak benne, ezt el tudod dönteni, ugyanúgy, mint az STK-ban, amikor úgy néz rád a nyugdíjas bazd, mint a véres ronyra, hogy ugye emlékszel, hogy előbb voltam itt a gyógyszert feliratni. Na mindegy. És a sorszám nyomó automatájuk is lassabban nyomtat, mint a többieké. Tehát, hogy mindenük van, de minden egyen szarabb legyen, és az ő nevükben is benne van, hogy takarék.
Mert ez valahogy így magával hordozza ezt az egészet, ami egyébként például a Tesco-nál a kurva nagy hazugság, aminek a két színű logója, amit mindenhol olcsóbb kinyomtatni, reklámanyagon, mindennek szarul néz ki, biztos azért olyan szarul néz ki a logójuk, mert annyira olcsón adnak mindent, hogy még az arculatra sem maradt pénzük. Az közben nagy fasz. Jó, hát ami a Mikuláshoz képest a télapó, az a bankhoz képest a takarékpénztár. Tehát ahogyan a szocialista Mikulás a télapó... Mondd a bélyeges izért, hogy te is gyűjtötted, de soha nem költötted. Nem. Kigyűjtött takarékbélyeget a 80-as években. Mondjuk... És itt tartotok, érdemes volt? Belőle valamit? Ez egy fasság volt az egész. Nem, hát arról szólt a takarékbélyeg, hogy már az egészen fiatal generációkat korrumpálni, és már az egészen fiatal generációkat... Még bélyeget vettünk. Tényleg? A megtakarítósból bélyeget! Milyen bélyeget vettek? Még bélyeget! Beváltották a takarékbélyegeket még bélyegre. És végül az egészből LSD bélyeget vettek. Szóval, ami a nagyon súlyos, hogyha belegondolsz, hogy a takarékbélyeg semmi másról nem szólt, mint a legfiatalabb generációkat bűrészesíteni a szocializmus, meg egyáltalán az egypártrendszer és a pártállamiságnak a működésében. Tehát már egészen fiatalon te fektesd be a rendszerbe. Tehát azzal a pénzzel, ami nálad van, azt add az államnak, majd ő forgatja. Nála jó helyen lesz. Tehát tulajdonképpen a bankrendszerben, tehát kinek jutna eszébe 6 éves gyerekektől bazd meg az uzsonna pénzt elszedni, hogy megkamatoztatom, jól fogsz járni, csak figyelj, lesz biciklire bazd meg. Kinek jutna ilyesmi eszébe, akkor ez tök természetes volt. És az a nagyon durva, hogy akkor egyetlen egy bankár volt az állam. De olyan gátlástalan, hogy mondom, a gyerekeket is ügyfélnek tekintettek. Képzeld el azt a befektetési alapkezelőt abban az időben, aki így ül, mi legyen most így a gyerekek, akkor összehozták, szerintem most már így komolyan meg tudjuk baszni a pénzpiacot ezzel a 6400 forinttal, ami a megyéből összejött. Mi legyen? Hívjuk fel a Sorost, tudod, így mit csináljuk? És akkor azt mondja, hogy nem tudom, ingatlan alap, vagy tech részei, mi Apple? Tudod, és 82-ben beszélgetnek, hogy eleve ingatlan, IKV, alig van saját lakás, nem? Meg mit tudod én is? Hova fektették? Mi az, hogy befektették? Nem, eltették, bevarták a párnába ők, mert akkor a párnát nem tudnál otthon csinálni, amiben ez mind elfér, hanem segítő párnát tudtak jobban varni szerintem. Ez az volt a szolgáltatás. Na, hát akkor váltsunk a szexi anyukáról és a szép fiatal kislányáról, és lépjünk tovább. Azt hiszem, hogy állóképek fognak következni. Itt szeretnénk, tényleg a Do It Yourself legaljára megyünk el. Kóbormacskát, olyan, mint az angolórát adok-veszek. Tehát egyetlen kérdés, hogy vajon miből van a kolbász? Kinek vannak tippjei? Legalább arra figyelt volna, hogy ahol a kóbormacskát megveszi, azt kirakja, és utána megy egy sarkot, és kirakja azt, hogy házi kolbász eladó. De ki a faszom akar ott házi kolbászt venni, ahol kóbormacskát vásárolnak meg? Tehát, hogy mondjam, kinek nem jut eszébe egy ilyen alapján az, hogy akarok-e macskakolbászt enni, vagy sem? Szerintem egy jogos kérdés. És milyen kibaszott pofátlan csávó. 300 forint. Mit rak ő bele? Mondjuk persze a szakértelem, ugye? Hát az azért van. Nyilván. Hát meg ott van a macskának a kolbászra fel nem használható része. Ugye abból egy részből bicikli prizma lesz, azt hiszem. De mit csinálnak még? Meg kő, macskakő, meg itt a nadrág. És akkor a többiből lesz a kolbász. A fackiának még macskából könyörgő. Nyelv! Igen, basszások meg, macskanyelvről nekem van egy négercsók jut eszembe. Azt tudjátok, hogy a négercsók az miből készült? A négercsók az állati eredetű vágóhídi nyesenyékhúsból készült. Olyan, tehát én egyszer elolvastam. De az a zselé. Mit tartalmaz a négercsók? A négercsók abban nagyon kevés szénhidrát van, szinte mind fehérje, tehát jól cukrozva. Az a lényeg, hogy edzés után kell bőrke, szőr,
akkor vannak benne ezek az ízületek, tehát mondom, amit húsként, tehát amit a hentes már nem viszel, és ott marad a vágóhídon, valaki ilyen vágóhídi hulladék, és abból készül a négercsók. Sose gondolnád, bazd meg, tehát hogy miket készítenek ilyenekből. És ténylegesen mondom, ez az ilyen porc, ilyenekből készül a négercsók. Mindig is undorító volt. Mi készül még ebből a megcsikán? Nem? Meg a nuggets? Nem, a csodálatos a téli szalámi. Tehát a téli szalámi a legdrágább húskészítmény, ami a legolcsóbb alapanyagokból készül. Tehát annál nagyobb üzlet, mint a téli szalámi nincsen, hogy söpörd le a pultot a vágóhídon, és gyártsál belőle egy olyan terméket, amit a színhúsnál drágában adsz majd el. Ez a téli szalámi. És ha buszos nyaralásra menet státuszt akarsz kiharcolni magadnak, akkor viszed a folpakba csomagolt zsöblét, és így néha tolsz egy ilyen kis szalámi büfit, és akkor ezt megkerestem rá a pénzt. Van, teljük szalámira, bazd meg. Úgyhogy a tengerre néző szobáról már most mondjatok rá, hogyha kialakulna az a helyzet. Nézzünk még egy ilyet. Na jó, ez kész már. Robi lehet, hogy ezt nem is láttad, aznak ezt meg kell fejteni. Felolvasom. Dr. Olaj László, sebészfőorvos, megyei főorvosok névnapja alkalmából gratulálunk. Hosszú életet, jó egészséget kívánunk mindkettőjüknek. 1977. március 18-a 100%. Sopron, 2006. augusztus 4. Tisztelettel, 11 óra jelige, nem jeligére, 76. februártól ügyfelünk, kezelő sebészorvosra, 9 titkos személy. 2005. március 1-től április 19-ig felülvizsgálatot tartó 2 bíró, Özvegy Somogyi Józsefnél. 20 szóig ingyenes az apró hirdetés, ez mondjuk egy kicsit többnek tűnik, de ha még ingyenes se éri meg ezt feladni. Egyszerűen nem tudjuk, hogy Olaj Lászlót 9 titkos személy valami félrekezelés miatt meg akarja ölni, vagy megköszöni neki a sok éves gondoskodást, vagy megúszott valamit? De a 11 óra jelige az mit jelent? Tehát az hol lehet mit átvenni, hogyha azt mondod, hogy 11 óra? Tehát az hogy kerül oda bele? Ez mind olyan, hogy föladsz valamit, tudod, szokott lenni ilyen filmekben, amikor tudod, hogy mindig a szerdai Pravdában kell az első apró hirdetést nézned, és akkor aktiválva vagy, mint alvó ügynök, baszki, mert benne volt az a szó, hogy eleve, hogy jön oda? Ez tele van ilyen jelenet. Dr. Olaj László névnapja alkalmából gratulálunk, hosszú egészséget kívánunk mindkettőjüknek. Ja, másik! Olaj és László! A Olajnak és Lászlónak egyaránt? Vagy hogy érti? És azt hogy érti, hogy 1977. március 18 100%? Tehát tudni, hogy akkor? Tehát biztosan akkor kívánom? Tehát és hirtelen ugrunk az időben egy kurva nagyot. Csak azért, mert tisztelettel 11 óra jelige, de mi az, hogy 76 február megint vissza a múltba? Jó, ez zseniális. Ez a megelevenedett schizofrénia. Tehát itt egy schizofrén ember egyetlen hirdetéssel nagyon sok problémát szeretne megoldani, de egyik sem valóságos. Tehát szerintem ez a megfejtés. Ez valahol egy természetes... nem sikerült a kezelésre. Lehet, hogy az történik itt, hogy a 9 titkos személy, akinek ügyfele volt a beteg, az nem felejt, basz meg. Tehát Olaj László, lapítsál, köcsög. Mert tudjuk ki vagy. Tudom a címed. Na ez egy olyan szituáció. Azért aláírja a 9 titkos személy, hogy ők mind együtt egy Somogyi Józsefnél, amikor a 9 titkos személy összerakja a gyűrűjét, és azt mondja, hogy föld, víz, levegő, ételhordó, nyugdíj, faszom, akkor így BKV, akkor így fölszállnak, megszületnek egy Somogyi Józsefnél. Megszületik Özvegy Somogyi Józsefnél. Titkos szövetségünkből szülessen meg Özvegy Somogyi Józsefnél. A szupernyugger! Somogyi Józsefnél! És amikor Somogyi Józsefnél nagyon geci, akkor ilyen sportkocsivá alakul. Ételhordóban, nem? Van ez a tudjátok, hogy van ez a nyugger kocsi, amit így húznak maguk mögött. Az a csodálatos, amikor egyszer befogtam.
a Spárban bevásároltam, és így jöttem kifelé, és így feltorlódtak a Junker kocsik, de tényleg mint egy ilyen dugó lett volna, és így már az utcán is így álltak így sorban, így a Junker kocsik így egymás egyén hátára, azt így láttam, hogy így ritkán van olyan, hogy ilyen élesen, ilyen tisztán, ilyen kitisztul a kép, és ilyen élesen látod, ahogy előrekszik a társadalom. De így általában ezt így nem látod, mert az összes Junker nincs soha egy helyen, mert mindegyik otthon nézi a... Nincs ilyen fesztivál külön, hogy hozd el a nyugdíjtankodat, hogy mutasd, hogy melyik skót családhoz tartozol. Igen, a nyuggereket nem csődítik össze, mert mindegyik külön-külön is eléggé csóró, és a csirkefarhát akció az nem létezik, hiszen a csirkefarhát az eleve a csirke akció. Ezért a nyugger az ritkán találkozik másik nyuggerrel, főleg, hogy ezek már nem is szerint jutok csirkefarháthoz, de amikor olcsó farkát, meg ne fogd a tehén. Na jó, minden. El tudod képzelni, amikor az új gazdag nyugdíjas, nem is tudom értelmezni az egészet, így van ez a sor nyugdíjas a sok kockás izével, húzós kocsival, és jobbról leállósával előz, mert ő merci, tehát ő neki divatos színű nyuggertakja van, úgyhogy elnézte a picsába a szaroddal, meg kimész a külső sávba, balra indexelve, jobbra két villogóval. Nem, folyamatosan a bal index, és úgy húzni le Balatonra. Plusz villog. Balatoni lehúzni. 220-szal. Faszom a szátokba. A lába én, csak egy ilyen kör van rajzolva, mint a gyalogkakukban. Plusz szakadékon mindig továbbfutás, és egy másodperc múlva esik csak rá. Nincs azonnal egy X-irány, egy gyors. 9 titkos személy, 2005 már, de az a csodálatos, hogy nem tudod úgy fölbontani a szöveget, hogy értelmes legyen. Ha csak annyit olvasol el, hogy 2005. március 1-től április 19-ig felülvizsgálatot tartó két bíró, akkor sincsen állítmány. Én ezt azt gondolnám, hogy ez tartó két bíró mit csinál? Ők küldték. De erre oda jön egy Somogyi Józsefné Transformer Irénke, és akkor ő az egyik bíró, vagy ő a harmadik személy a két bíró mellé, a 9-ből. Mi a túlról van? Ez van, ha kedvezményt adsz, és ingyenesen adod a élet és 20 szóig. De ez történik Magyarországon, ha olcsó az apró hirdetés. Van egy olyan csomag, hogy így nem 40 szó, és akkor egy viszonylag optimális pénzért tudsz hirdetni, akkor ez történik meg. Ez valahol ott lehet ennek az élet, amikor megtestesül nem is optimális, hanem az ideális hirdetés a hirdető szempontjából, amikor 20 darab EAN kódot felsorol gyakorlatilag az, hogy milyen vonalkódú termékeket szeretne használtan eladni, és utána keresd ki. De így a leggazdaságosabb. De eddig ugye nem jutsz el, hiszen kiértené, ezért ők is azért gyakorolnak némi szerénységet, és úgy gondolják, hogy akkor legyünk érthetőek, és inkább szavakba öltik, hogy mit szeretnének. És azt szeretnénk tudni, hogy vajon képesek-e a reklámkészítők, vagy ha nem reklámkészítők, akkor a hirdetésre pénzt költeni hajlandó emberek idáig lealacsonyodni akkor, hogyha a tévével hirdetnek. És igen, bazd meg. Tehát lesz ilyen, de azt hiszem, hogy van még egy ilyen apró hirdetésünk. Kurva jó aludt. Mindegy. De az a csodálatos, hogy a csónakról kér fényképet. A hölgy igazán nem érdekli. Ugye a hölgynek kisebb testi hibáit a csónak bőven tudja pótolni. Hát a hölgynek úszóhártya lehet a két karja és a teste között. Sőt, ha van, az külön jó. Külön előny. Hiszen bármikor könnyen kiesett a csónakból, amelyről fényképet kérek. És ekkora kirisztákat. De mennyire gusztustalan, tehát gondoljál már bele ebbe, amennyire gusztustalan, annyira kis stílű, mert mondjuk azt írnám, hogy keresek olyan társat magamnak egy életre, a legnagyobb szerelem, és akinek hatalmas családi háza van a Rózsadombon, amelyről fényképet kérek. Ja, ezt látjuk, akkor azt látjuk, hogy egy féreg vagyok, de legalább, hogy mondjam, van egy referencia szint, amiért féreg vagyok. Tehát van az a rózsadombi villa, amiért én lemegyek féregbe. De egy kibaszott csónakra föl, hát egy csónakra föl ő keresi párját 45 és 50 éves hölgy személyében. Egyszerűen tehát, hogy
Itt arról van szó, hogy a csávó, vagy arról van szó, hogy nincs sónakja, és nincs pénze, mert elissza. Tehát mennyi lehet egy csónak, amiből horgászni lehet? Mondjuk 30 000 forint? Tehát így most mondtam egy ilyen nagyon merész. Ennyiért elviselnél egy picsát? Ennyiért egy 45-50 éves nőt bele a csónakba? Hogy ne kelljen kifizetni? Lehet, hogy jól tud evezni, ha van csónakja. De hogy egyébként az angol teázás és szokások és a horgászás között látok némi párhuzamot. Ugyan konkrétan azt, hogy kurvára nem pecáznak és kurvára nem teáznak. Hanem a horgászás az arról szól, hogy büdös hal, evezni kell, gumicsizma, megölni állatokat, amit így csinálnak gyakorlatilag előtte. Nyilván a csajok nem akarnak menni, végre beszéltünk a hüvelygombának a másik, a fociról, nem tudom miről, vagy arról, hogy hülye az asszony. Ez a horgászás. Kizár dolog, hogy beszéljünk a prostatákról. A halnak a száját rángatom, és utána megeszem azt a szart. A teázás az ugyanez. Eltartják a kis ujjukat, és azt mondják az angolok, hogy teáznak. Láttam egy dokumentumfilmben, amikor teáznak tényleg, tehát a királyi család és közvetlen vonzás körzete, meg a 9 titkos személy, meg a Somogyi Józsefné, meg, tehát akik igazán számítanak ételmester celebek, bazd meg. Tehát, hogy a komoly emberek úgy teáznak, kihoznak egy olyan tálcát, ami 4 szintes, és tele van kurva jó tea süteménnyel, abból megesznek fejenként egy olyan 1200 dekagrammot, és isznak hozzá egy teát. Hát hogy nevezzük ezt el? Sütit zabálunk a nagy picsánkkal, vagy teázunk? Legyen már teázunk, hát mégis arisztokraták vagyunk benne, nehogy már mondjuk, hogy azért. Na így teáznak, meg így horgásznak szerintem az emberek. Nyilván fogom kapni akkor holnap a kritikát a horgászoktól, hogy azért nem tudom mi a mindenek a csúcsa és a egyévállás a természettel a melegvíz kifolyónál Újpesten. Teljesen nyilvánvaló, hogy a horgászás nem a halfogásról szól, a halfogásról a halászat szól, ami kurvára nem sportszerű a hallal szemben, így berakni egy hálót, így le a fenékig, és tudod, ilyen súlyok vannak, amik lehúzzák a fenékre, és így végighúzni a tavon. Még horgászoknak nem érdemes nézni, mert kibaszott demoralizáló. Egész nap ülsz a kibaszott csónakban, plusz a 45 éves nővel, basz meg, ami külön gáz. De simán benne van, hogy 50, csak még erről nem volt szó, hiszen a csónak a lényeg. És horgászol, és közben nézed, ahogyan ilyen nagy üzemben basz meg, de mint a sódert, úgy öntik ki basz meg a halat. Tehát, hogy ez nyilván kurva szar, egész nap nem fogtál semmi. Milyen holdszórással dolgoznak a halászok? Tehát mik kerülnek még abba a hálóba, aminek nem kell? Tehát nincs face control. Ott van egy, rákokat halász, és akkor benne van egy, mondjál valami állatot, ami a rákokkal minden állatot kiszednek onnan, és az a lényeg, hogy miután kiszedték a hálóval az összes halat, utána ők elmennek teázni. Azért, mert dögöljön meg az a sok halott, az a nincs. És amikor már az összes megdöglött, mert sokkal nehezebb úgy válogatni, hogy így dobálja. Olyan, mint az óvodásokat megszámolni, ha nem rendezik. Igen. Sokkal egyszerűbb, így ott hagyni őket. Addig elmenni teázni, és akkor visszaérsz, és már mindegyik megnyugodott. Csak pihen. Különben szétfeszíti a rácsot, és úgy. Akkor egyenként visszadobálod azt, amiért nem fizetnek. Tehát, hogy igazából, vannak előtte rákhalászok, akik rengeteg halat is, meg polipot, meg mindent kifognak, azokat így visszadobálják döglötten. A Jenny 2 nevű hajón foreszték. Amúgy így. Nem, valójában ilyen nincs is, hogy rákászhajó, ez csak Forrest Gumpban van. Persze. Találtam fasságot. Na, akkor esetleg egy kicsit tovább nézhetjük esetleg. Most jön mozgóképben ugyanez a színvonal. Horgászok, halászok, figyelem! Piaci és képnyalas minőségi tatai ponty elmondó nettó 520-550 forintos áron. Nagy mennyiségnél extra kedvezmény. Ugyanitt gazdaságban használható haszongépjárművek és terepjárók már 275 000 forinttól. Információ plusz 36 30 510 44 20 vagy labotor.hu. De ez kész van. Van, aki oda van a pontjér, na. Neki ez pont jó. Kész. Egy millióban van, hogy mindent elsütni. Ja. De nem, tényleg csodás. És nekem először azon kívül, hogy free mail, meg a mobil számom, meg
Egyébként a Story TV-ről vettem föl ezt a mobiltelefonom segítségével. A Story TV-t kurva sok olyan nő nézi, aki kilószámra akar pontyot fölvásárolni egész nap. Másra se gondol. Délig, amíg nem megy ez a reklám, nem tud koncentrálni se a TV-shopra, a spirál alakú uborkagyártó 25. fasságra, meg a Pécsi Ildikóra, aki emberi nevet ad a fritőznek. Eleve a fritőz, tehát a fritőz az az intézmény, ami ott végződik a szarproli ősember férfi hozzáállás. Ott kezdődik, hogy szekrénysort vásárolsz, és ott végződik, hogy a szerelmednek karácsonyra fritőzt vásárolsz. És ezzel egy helyre raktad, hogy akkor itt is gondolsz róla, ha nincs csónakja, mi a faszt akar? Majd elfogad. De én azt nem értem, hogy gondolták el ezt. Így nézed a reklámot, hogy ponty, hát jó üzletnek tűnik, de nem akarok pontyot, nem? Mi a szart kezdenik vele? No, de haszonygépjármű. És erre az asszociációra épít a hirdetés. Ott van 3 ilyen szar, egy terepjáró, most mit tudom én, sose volt terepjárom, de mondjuk a nagyon prostó csávó 2 millióért meg tud venni egyet, és akkor 100-at költ egy hónapba benzinre, de már ő a Jani. Vagy 20 millió, vagy 32. Mit tudom én? Ott van egy fűnyírógép, ami lehet 17 000 forinttól 175 000-ig, meg egy mikrobusz, amit 150-től 7,5 millió forintig kap. Oda rakja ezt a 3-at egy képre, és már 275 000 forinttól. Az első 275 000-be kerül, a második 5 millióba, a harmadik pedig 11 millióba. Kurva jól jársz, bármelyikben nyúlsz bele. Hívd most. Rufpihán. Vedd le a trikóm és élvezd a testem, bazd meg. Hát ez teljesen kész van. És akkor ezt ugye a két nyaras, de mit tudom én mi az tényleg, de a Story TV nézői azt hiszem ugyanígy éreznek. Tehát nem a hentesek nézik a Story TV-t, hanem a Pedro Alvarezre lantozó, egyedül maradt lantozást, gondolom el tudjuk helyezni, mi lehet. Otthon ülő anyukák, akik a James Bond előtt megnézik a nem tudom mit, hogy nehogy a James Bond közben a smokingját összeszkvirteljék, az meg a James Bondnak. Na, nekik szól a Story TV, és a kéknyaras tatai ponty az itt kurvára ül. Tehát ott, hol találok meg a pontyfelvál, hol a picsába lehetnek, itt van, itt úszkálnak. 10 000-ével hol adjam el? Story TV-t próbáltak, Sanya? Illetve Labotó, tehát hogy így szólítják a barátai, a labotó@freemail.hu nevű rejtélyes idegent. Volt egy ilyen ügyfelünk, nagyon kemény csávó volt, egy autószervize volt, Kína faszomban, tehát biztos ott laknak emberek, és itt is olyan, aki a 18. kerületben lakik. Tök mindegy, hogy hol lakik, nekem lakik ott barátom, neki ott van a cége, a gyára, a mindene, és egy évben 2-szer jön be a belvárosba. Mert leszarja, mert gyakorlatilag ő ott boldog. Ennek az embernek egy kurva jó autószervize volt ott, ahol öltönybe járt dolgozni. Nem tudom miért, de mindegy, tehát egy brandet csinált, arculata volt meg minden, és elmondta, hogy a top, amikor ő úgy érzi, hogy kiteljesedett a kommunikációja a lehetséges fogyasztói felé, az egy televízió reklám. És akkor így, szerinted a 18. kerületben fognak özönleni az emberek? Tehát ez nem egy lokális szolgáltatás, de neki az egy státuszt jelentett volna, hogy én bazd meg olyan szerviz vagyok, aki az egész kurva országnak hirdet a tévébe, vagy mint ez az iráni szerencsétlen, akit az egész világ látott, de akkor se fogsz oda menni Los Angeles külső megállóhely településre baszki, hogy megcsináltasd a váltódat. Mert a kárnak hirdet az egész rohadt világot. Miért van valaki a vállára egy kibaszott halat? Egy pontyot, bazd meg. Kétféle tetkót is meg. Lehet, hogy nem ezt kértem, amikor hátadon van, akkor sokszor... Ja. Jó lesz így? Hát nem. Volt egy kurva nagy kibaszás egy csávóval, aki a hátára föltetováltatott egy nagy 7-est, és azt a feliratot, hogy Beckham, de nem raktak bele H betűt. Tehát így kimaradt belőle a H betű. És így Beckham lett belőle, ami szerintem kurva szar. Tehát, hogy ekkora kibaszás a világon nincsen. Volt, és nem volt benne a H betű. Jó, most, hogyha a H betű ott van, akkor megvalósult egy proli koncepció, bazd meg. De ha nincs ott a H, akkor nagyon szar. De most nem. Vagy nem. H nélkül. És
van, aki fel akart iratni magára valami kínai bölcsességet, és feliratták rá, hogy illatos omlós csirke, azt hiszem. És de valami 6 vagy 7 évig nem is tudta elolvasni, és 6 vagy 7 évig kurva mutogatta mindenkinek, hogy ez micsoda, és egyszer találkozott egy kínai, valaki lefordította neki. És az milyen szar? Hogy ez a komplet identitásod így lehetől a picsába, hogy nem arról van szó, hogy a Beyoncé-kkal fordul ez elő, és akkor így belegondol, hogy illatos is vagyok, omlos is vagyok, csirke is vagyok. Jó. Hát, mamát. Jó, igen. Jó, az illatos omlós csirke az egyébként nem mindenkinek rossz, mert ennél az illatos omlós csirke is jó. Én azt mondhatném azért, ez egy kibaszott undorító, nyálkás, ostoba állatot fölvarni a saját vállára. Kétféle tetkót ismerek. Az egyik az a non-figuratív. Azt azért csinálják, mert állítólag szép. A ribancnak a rendszám az azért kell, hogy felismerjed, amikor éppen kúrod, hogy ez nem az, akit tegnap kúrtam. Tehát ilyen, egyszerűen egy azonosító jel. Kicsit olyan, mint a memóri játék egyébként. Tehát, hogy az igen. Az a legjobb, amikor lefordítod őket, és akkor választani kell. És akkor megfordítod őt meg őt, és akkor ők egy pár, és akkor nyalják egymást a sarokban, és te játszol tovább. Szóval... Memória. Szóval az egész a memóriáról szól, hagyjuk a szexet. Szóval ez az egyik, amikor látvány, tehát amikor szép, tehát amikor azt mondja, hogy szép. A másik az, amikor azt mondja, hogy nem szép, de legalább igaz. Tehát ezek a tartalmi, ideológiai dolgok, mit tudom én, valaki fölvar magára egy anarchiát, vagy ideírja azt, hogy üss. Igen, vagy azt írja, hogy marika. Vagy fölvarja magára azt, hogy nem tudom én, vagy akármit, amiben hisz, érted? Van, aki horogkeresztet var magára, van, aki sarlókalapácsot, valaki anarchiát. Özvegy Somogyi Józsefnél. De ki a faszon fog egy kibaszott halat fölvarni? Ez mi? Ez mi? És ezzel ő mit akar közölni? Vagy mit akar a világgal közölni? Azt, hogy hal? Vagy azt, hogy a hal jó, mert tele van omega-6 zsírsavval, vagy mi az a 3-nal. Nekem legalább 3 hal lenne. De hogy mi a szart akar ezzel? Tehát lehet, hogy ő halak jegyben született. Akkor miért egy? Vagy a Jézusos hal a kocsi hátuljáról. Tudod, valaki búvárt tesz ki, valaki golfozót, valaki hal. Igen. Hát ez annyira idégtelen, tehát hogy biztos, hogy átgondolta, tehát én például azért nem vezetnék egy tetoválószalon, mert bejön valami proli, és azt mondja, hogy kitaláltam ezt, akarom, és mennyi ideje találtad ki? Hát ő 4 órája. Akkor menj haza, gondolkodjál el, beszélj a haverjaiddal, biztos, hogy jó ötlet. De ilyet egy tetoválószalonban nem mondanak, mert kurva jó 20 000 forint, basz meg üljél. Jó, nem először rajzolnak neki valamit, és lehet, hogy másnap varják föl rá. De hát pont ott könnyű rajzolni, úgyhogy lehet, hogy neki még aznap föl. De hogy mit gondol maga a ponty? Hogy a faszba kerülök ide valakinek a vállára? Miért? Én vízben élek. Semmilyen ideológia nem tartozik hozzám, és ronda vagyok, mint a bűn. A fasznak kerülök ide. És ráadásul fuldoknik, hiszen víz nincs. Sehol. Az emberi test, mit tudom én, 80% a víz. Úgyhogy jó neki ott. Ha aláírod, hogy az Isten hátán vagyok, akkor jó lesz. Na lépjünk tovább. Nem tudunk tovább lépni. A 2 nyaras tatai pontyot szerettük volna megbeszélni. Tehát azt a pillanatot, amikor valaki odáig elmegy, hogy úgy érzi, hogy az ő szolgáltatását tévében kell hirdetni, a lehető legszarabb csatornát választotta ahhoz képest, amiről szó van, a lehető legbénább csóróban állt hozzá, hogy az apró hirdetés ingyenességét tudta integrálni abba, amire utána ő pénzt költött, tehát hogy ismert valakit, vagy nem tudom mi, és azt is képtelen volt eldönteni az meg, hogy mit árul, hogy kiknek, hogy ehhez igénybe vesz valamilyen szakmai segítséget, vagy nem. A Robival itt sok olyan reklámról beszéltünk, ahol egyet kellett értenem vele, hogy ez kurva szar. Én alapvetően nem utálom se ezt a szakmát, az iparágat, még a reklámokat se, de borzalmasan ahova leereszkednek időnként emberek, és akkor azt mondom, hogy ezek voltak azok, ahol költeni nem akartak rá, illetve okosabbnak gondolták magukat. Ez még szarabb, mint amikor valakinek fizettek érte, és legalább érted hozzá, hogy basszál az egészet. Jó, hát igen, ez a nagy kérdés, hogy a rosszat jól, vagy a rosszat rosszul a rosszabb. Szerintem a rosszat jól, a rosszabb, de hát persze ebben megoszlanak a vélemények. Most nem értettem. Mit csinálunk a micsodával? A mi és a hogyan vonatkozásairól van szó. A mi
az a rossz. A rosszat jól, az a rosszabb szerinted, vagy a rosszat rosszul? Ez a kérdés. Hát az egyikben 2 rossz volt, akkor az a rosszabb. Igen? Aha. Hitler kiirtott 6 millió zsidót, mert jól csinálta. Ha rosszul csinálta volna, csak 2 milliót írt ki. Tehát mi a rosszabb? A rosszat rosszul, vagy a rosszat jól? Van egy ilyen 4 kvadránsra osztott kis ábra, tudod, igen, van a jól, meg a jót rosszul. Hülyeséget szorgalmasan, meg a hülyeséget lustán, meg a jó dolgot. Igen, és ugyanerre jutsz. És ugyanerre jutsz. Igen. Fú, nem tudom, elmerjem mondani a holokauszt relativizálás megfordítása gondolatomat. Mondd el. Ha nem bűncselekmény, mert én ezt nem kérdőjelezem meg, csak azt hiszem, hogy bűncselekmény ezt valamilyen számértéket megkérdőjelezni, amivel egyet is értek. Na de mi van, ha pluszba kérdőjelezem meg? Ha 1 millióval tévednél, de nem azt mondod, hogy 5 millió, hanem azt mondod, hogy 8 millió halt meg. Hazugság! Hazudnak! Hazugság a 6 millió! 8 millió halt meg! Akkor ez büntetendő vagy nem? De a törvénybetűje alapján ez büntetendő, hiszen elvitatod a 6 milliós számot. De nem lefelé, hanem fölfelé. Robi, azt fogja kérni, hogyha kirabolsz egy móri ersztefiókot, 2-től 5, 8-tól 20, mit tudom én hány év, és akkor ezt tudod, hogy 5 év, és tudod, hogy egy 5 milliózásért, amit senki ne kövessen el, mert menjen a picsába, ezt kiveri mondani, a 6 helyet. Ja, igen, ha azért 5 év jár, és a móri mészárlásért egy 5-ös, akkor betolsz egy 7 milliót, és akkor oké, hogy a móri mészárlás. De ez egy konvertibilis. Nem. Az a jó, hogy elkövetted a móri mészárlást, és utána viszont azt mondod, hogy 16 millió halt meg, és kész, le se csukhatnak. Kész. Egyszerűen rögtön ledolgoztad. De mondasz 32 milliót, és kiírthatsz 30-40 embert tök ingyen. Adás, nem? Amíg a készlet tart. De nem mondhatsz többet, mint amennyi zsidó volt összesen. Ez még fontos szabály. Afölé nem mehetsz. De én is 6-8 ember büntetlenül kiírhatsz. Én vakon sírok most. Na jó, most már tovább léphetünk a pontyok világán? Pontyok tehetünk ennek a kérdéskörnek a végére? Pontyot a végére. Ez van, Robi, ez van, amikor annyi anyagod van, hogy nem alszanak el az emberek 2 óra múlva. Ez az, amikor megpörgetjük, és végig tudjuk beszélni az egészet. És a végén rátérhetünk a kellemetlen részére, nem, hanem hogy mi az, amiben most 3 adást végig, vagy műsor. Az az igazság, hogy ezeket a reklámokat, amiket most összeválogattunk, ezeket mi egy adásba szántuk. De aztán nagyon hamar rájöttünk arra, hogy ez egy adásban sok lesz, így lett belőle 2,5. Igen. És hát nem maradt más hátra, mint megköszönni a nagyon kedves figyelmeteket, és a továbbiakban a figyelmetekbe ajánlani elsősorban azt, hogy a reklámokat, azokat lehetőség szerint a helyükön kezeljétek. Nyilvánvalóan olyan tanácsot nem lehet adni senkinek, hogy ne nézze a reklámokat, mert a reklámok néznek ránk. És mi pedig egyszerűen már reflexből is, meg öntudatlanul is visszanézünk a reklámokra. Hanem csak annyi, hogy nézzétek tudatosan a reklámokat. Tehát, hogy ne az legyen, hogy egy ilyen félálomban a reklámok azok így becsúsznak így a tudat alá, hanem mindig legyen egy kontroll. Így is úgy is becsúsznak a tudat alá, de még mielőtt lecsúsznának a tudat alá, te fölcímkézheted őket. Tehát ennyi lehetőséged mindig van. Tehát miközben a busz oldala és a tudatalattit között félúton jár a reklám, és a reklámnak a közlése, a között neked igenis lehetőséged van arra, hogy értelmezd és hogy fölcímkézd. És szerintem ez az aktus, amit nem érdemes megspórolni. Nem muszáj felvenni azt a fogyasztói társadalom tagadó reflexet, ami a Robit majdnem minden reklám felé gyűlölettel fordítja.
Nem muszáj felvenni azt az attitűdöt, amivel a reklámzabálók éjszakáján az összeshez tapsolsz, ami vicces volt, meg jó volt benne a csaj, meg röhögtél, meg nem tudom mi szellemes. Én azt gondolom, hogy a kettő között van az igazság, mindannyian ugyanabban a világban élünk jelenleg, és mindenki ugyanazokat a játékszabályokat kell, hogy maga felfedezze és alkalmazza, hogy utána jól érezze magát, vagy kivonuljon belőle, vagy nem tudom mi. De egyik szélsőséghez se tapsoljuk. Ne küldjük el a picsába az összeset, és ne menjünk el 12 órás folyamatosan reklámot nézni mondjuk anélkül, hogy utána ne lenne azért két rossz szavunk is. Hát van szerencsénk megköszönni a figyelmeteket. A jövő héten már újra szerdán leszünk, tehát ez csak egy kivételes alkalom volt, hogy csütörtökön rendeztük a reklámtörvényszéket, és abban bízom, hogy a jövő szerdán is lesz alkalmunk és lehetőségünk a reklámokat mocskolni, és megfelelően kritikus attitűddel hozzáállni a fogyasztói társadalomnak ezekhez a szükségtelen melléktermékeihez. Horváth Oszkár kollégám nevében is köszönöm a figyelmet ma estére, Puzsér Róbert voltam, jó éjszakát kívánok!